Szent Márton jubileumi év 2016. Vincent de Bibro szülői házát az elmúlt években több lépcsőben alakították át emlékmúzeummá. Az egykori szobák és gazdasági funkciójú épületrészek ma kiállító terek, amelyek áttekintést adnak a bíboros életéről, gyermekkorától egészen a haláláig. Az október 29-én nyílt tárlat is azt a célt szolgálja, hogy személyes használati tárgyak, eredeti dokumentumok segítségével ismerjék meg a látogatók Vincenti József családját, valamint életének utolsó éveit. Mik is kerültek ide? A bíboros úrnak egy nagy kabátja, egy rend civil öltözéke, zsebkendői, rózsafűzérek, nagyon szép képek és szobrok, kerámiák, amiket ő a külföldi magyaroktól kapott. Aztán névjegykártyák, toll, ceruza, amiket ő használt. A sarokban helyeztünk el egy koporsót, és arra terítettük rá a bíboros úr koporsóját és takaró nemzeti színű zászlót, mellé állítottunk kettő gyertyát, a koporsó fölött a megfeszített Krisztus van egy feszületen, és a koporsó mellett kiállítottunk több tablót is, amiken látható a bíboros úrnak a végakarata, aztán a ravataláról egy kép, illetve amin a bíboros úr halva fekszik, és arról egy cikk visszaemlékezés a titkárától, és akkor így a bíboros úr halála, illetve a haláláról készült cikkek láthatók a koporsó mellett. Aztán utána folytatásképpen, hogy mik is voltak az ő életében, korabeli újságcikkek 1949. februárjából, az elítélésről, illetve a koncepciós perről, aztán az újságcikk sorozat folytatódik, a bíboros úr családját mutatjuk be újságcikkeken keresztül. Bár az épületben több szabad helyiség már nincs, ez mégsem jelenti azt, hogy a csehi mincentiek most elégedetten hátradőlnének. A település és az egyházközség közösen dolgozik tovább az ingatlan fejlesztésén a zarándokok méltó fogadása érdekében. Az udvart szeretnénk a zarándokok és a turistáknak komfortosabbá tenni. A következő lépésünk a pályázatban szeretnénk egy mosdót, tusolót, WC-ket létrehozni. A területünkön van egy pajta, ami le van robbanva, azt a pajtát szeretnénk lebontani, de újra visszaépíteni. Abból szeretnénk készíteni egy közösségi teret. És hát maga az udvar alkalmas lesz arra, hogy itt hittantábort, cserkésztábort, ifjúsági tábort lehessen működtetni. A kiállítás megnyitása után Mikolás Attila salomvári és Déri Péter csehi vincenti plébánosok szentmisét mutattak be a település minden szentek templomában. Szentbeszédében Déri Péter utalt rá, a 20. századi magyarok közül Vincenti József az egyik legnagyobb és legbátrabb követője Szent Mártonnak. A szegények elesettek felkarolásában, a béke keresésében és az igazság melletti bátor kiállásban. A szentmisét körmenet zárta a templom körül, illetve a település főterén. Szent Márton jubileumi év 2016.